munkahelyi biztonság nagyon fontos. A villástargonca megszokott használati eszköz egy logisztikai cégnél. A balesetek elkerülése miatt fontos, hogy betartsuk a megfelelő szabályokat, és tisztában legyünk a veszélyekkel. Minden nap, mielőtt a műszak elkezdődne, meg kell vizsgálni a targoncát az ellenőrzési lista alapján. Csupán az a vezető kezelheti a gépet, aki a megfelelő villástargoncás jogosítvánnyal rendelkezik. A biztonságos vezetés érdekében sok szabályt kell betartani. Amíg a villástargoncát kezelik, ezeket a szabályokat mindvégig figyelembe kell venni. Sohasem szabad túlterhelni a targoncát. Mindig meg kell győződni arról, hogy a terhelés egyenletes és stabil-e. Figyeljünk a gyalogosokra. Kerüljük el az ütközést. A műszak végén vagy a szünetben mindig biztonságosan és a szabályoknak megfelelően kell parkolni a targoncával. A balesetek megelőzése érdekében a biztonságos vezetés szabályait kell követni. Legyünk tisztában a veszélyekkel. Ismernünk kell a veszélyeket akkor is, ha nem vezetünk villástargoncát, és akkor is, ha csak egyszerűen egy logisztikai cégnél dolgozunk. Ne gyalogoljunk át a targonca előtt. Tartsuk be a biztonsági előírásokat.